I've only got a few more moments, and I think it would be crazy if we didn't make sure that something was done before I leave. Bolondok lennénk, ha nem gondoskodnánk róla, hogy mielőtt elmegyek innen, azért valami történjen is. Get out your piece of paper. Vegyetek elő egy darab papírt. And I want you to do this before you leave. És szeretném, ha csinálnátok valamit, mielőtt innen elmentek. I want you at the very beginning to write down your dream. What is your dream? What dream is it that you want? What is something that you would like to physically have in the next, say the next 6 months? Szeretném, ha leírnátok egy darab papírra konkrétan, hogy mondjuk a következő 6 hónapban mi az, amit nagyon szeretnétek elérni. Write it down. What is it that you would like to accomplish as a result of this business mit szeretnétek 6 months from today? Mához képest 6 hónap múlva elérni ennek az üzletnek a segítségével? An idea of a dream might be I would like to make $1,000, at least $1,000. Lehet olyasmi, hogy eléri a jutalékom az $1000 szintet. That's maybe your dream. Lehet, hogy most ez a legnagyobb álmod. No, I don't care what it is. Teljesen mindegy micsoda, engem nem érdekel, írd le. Now that's a dream. That's nothing but a dream. That is nothing but a dream. És ha ez megvan, ez nagyon jó, de ez nem több egy egyszerű álomnál. Ez csak egy álom. A dream without action is only a fantasy. Az álmok azonban tettek nélkül nem más, mint fantázia. So you have this dream, this financial reward that you'd like to seek 6 months from today. That's your dream. Next thing I want you to do is write down your goal. Your goal. In other words, what is it that you want to attain in order to make this $1,000? Example, let's say my dream is to make $1,000. My goal is to be a director. Most azonban tegyük hozzá, hogy amit leírtatok elsőként, az csak egy álom. Most írjátok le, hogy mi a célotok. Mondok egy példát. Tegyük fel, az előbb azt mondjuk, hogy el akarom érni a havi $1000, ez az álmom. A célom az, hogy X dátumra direktor leszek. Jó? Egy példa történetesen. Tehát különböztessük meg az álmokat a céloktól. So my dream is to say I'm just saying this, can be $1,000. I'd like to make it in 6 months. And I know in order to do that, I have to be a director. Now we have a dream. And now we have a goal. Tegyük fel tehát, hogy valaki arról álmodik, hogy eléri az $1000 jövedelemszintet. Oké, ehhez direktornak kell lenni, ezek tehát az álma, illetve a célja. And that's where most people stop. És itt a legtöbb ember megáll. So you must have a dream, you must have a goal. Kell, hogy legyen álmunk, kell, hogy legyen egy célunk. Now comes the exciting part, the plan. De most jön az igazán izgalmas része a dolognak, a tervezés. What must I do? Mit kell tennem? To make my goal come to reality and my dream to become reality. Az, hogy az álmom és a célom valósággá váljon. Remember this way of setting goals and dreams and plans. Keep them together because your dream and your goal will always be the same until you elevate in money. Mert nagyon fontos tudni, hogy az álmok és a célok ott lebegnek előttetek mindaddig, amíg azokat el nem éritek, és anyagilag is nem juttok el oda, ahova szeretnétek. But your plan will change every month. De a terv az hónapról hónapra változhat, és változik is. Okay, my dream is to make $1,000. My goal is to be a director. Oké, az álmom az, hogy $1000 keressek egy hónapban, a célom az, hogy X dátumra direktor legyek. Now, what must I do for a plan in order to make that happen? Number one, I've got to meet people. De mi a teendőm, mi a terv? Az első lépés, emberekkel kell találkoznom, nem? I've got to get out and meet some people. Föl kell állnom, emberek közé kell mennem. I've got to get out and network with some people and listen to people's needs. Állandóan csürögnöm, forognom kell emberek között, és meg kell tanulnom meghallani, mire van szükségük. That's part of my plan. The other part of my plan is I must give presentations. Aztán része a tervnek az, hogy bemutatókat kell tartanom. After I meet people, I've got to present the plan to them. Mert azután, hogy találkozom velük, meg kell mutatnom nekik a lehetőséget. If I'm not capable of giving the plan and I can meet people, then I'm going to get those people to my mentor, my helper, and let them give the plan for me.
És ha erre nem vagyok még képes, nem tudok jól beszélni és bemutatókat tartani, akkor azokat az embereket, akikkel összetalálkozom, bemutatom a szponzoromnak, aki majd egy kicsit dolgozik helyettem. That's my plan. My plan is to get around my mentor, the person that is successful in this business, as often as I can to keep my spirit alive. Az akcióterv része tehát az is, hogy együtt dolgozom az aktív, sikeres szponzorommal, mert ő neki az a dolga, hogy meggyőződjön róla, hogy én élek, és működöm, és haladok előre. That's part of my plan. Ez mind része az én tervemnek. Because I know isolation creates desolation. Mert én tudom, hogy az elszigeteltségben való munka az pusztuláshoz vezet. When you get in trouble in this business is when you isolate yourself from your person that wants to help you. And you get away and you retreat and you go back into the world of drama of all your little friends that tell you no. A bajok ott kezdődnek, ha elszakadsz a munkád során a szponzorodtól, túl önállóan kezdesz dolgozni, és elkezded meghallani, amit a jó barátaid mondanak, ahelyett, hogy a szponzoraid tanácsára figyelnél. My plan is to sponsor X number of people each month. You determine the X. A tervem az, hogy X számú embert szponzoráljak minden hónapban. Mit kell ehhez tenni? Are you understanding? Értitek ezt? My dream is I want to make $1,000. My goal is to be a director. Now I've got to make this plan work. Tehát megvan az álmom, megvan a célom, most állítjuk össze az akciótervet ehhez. Mit kell csinálnom? It's amazing when I sit down with people that they tell me that this business is not working for them. The first thing I ask them is show me your plan. Az első dolog, amikor olyan emberek keresnek meg a csoportból, akik azzal jönnek, hogy hát nekik ez nem működik, hogy rögtön visszakérdezek, rendben van, mutasd meg a cselekvési tervedet. 90% of the people in life and in this business never write down their plan. Az emberek 90%-a nem csak itt ebben az üzletben, hanem az életben soha nem írja le a cselekvési tervét. They say, well, it's in my head. I know what I have to do. Mindig azt hallom, nekem erre nincs szükségem, hogy leírjam, itt van a fejemben, tudom, mit kell tenni. You need to let your subconscious mind work with you instead of against you so it can see what you have written down so that it becomes your personal property. De a tudatalatti elme olvassa és látja azt, amit leírsz, és ez az igazi bensőd részévé válik, ha ezt megteszed. So now I have my plan broken down for what I'm going to do for the rest of this month. Előttem van tehát az a terv lebontva, hogy a hónap végéig mit fogok csinálni. At the end of the month, let's say we don't get our goal. We don't hit our dream. It's not there. Ha a hónap véget ér, és azt látjuk, hogy a kitűzött álmokat, célokat nem sikerült elérni, so what do? Akkor mit teszünk? Well, most people quit. A legtöbb ember bedobja a törölközőt. Most people say, well, I worked hard and nothing worked for me. Azt mondják, hű, keményen dolgoztam, de hát ez nekem nem jött be. Today, everyone wants something immediately. They want it now. They want it quick. Ma a legtöbb ember gyorsan akarja, amit akar. Még ma, azonnal. And this business is only for those that are willing to walk slowly, diligently, passionately and persistently through this business. Közben ez az üzlet azoknak való, akik képesek szorgalmasan, kitartóan végigmenni lépésről lépésre az úton. I am supposedly your leader over this organization. Igen? Állítólag én vagyok ennek a csoportnak a vezetője. Igen? Igen? If you look at my calendar for 12 months out of a 12-month year, I fail in my plan at least 11 months. Ha megnézitek az én 12 hónapos naptáromat, biztos, hogy a 12-ből 11-szer nem jöttek össze a terveim. I'm your leader. És mégis én vagyok a ti vezetőtök. But at least I'm closer to where most people will be because I wrote down what I wanted to achieve. De én közelebb vagyok a célok eléréséhez, mint a legtöbb ember, mert én legalább leírtam, hogy mit szeretnék elérni és mikor. I don't look at it as
failing. I just look at it as a little setback and I got to get on to the next month. Nem kudarcként élem meg, ha egy hónapban nem jön össze az, amit elterveztem, hanem csak egy kis kihívásnak, és már is kezdem a következő hónapot tervezni. I failed, but I'm not a failure. Lehet, hogy ez kudarc volt az a hónap, de én nem vagyok kudarc. Bob, you mean you don't get your plan every month? Bob, most kérdezhetnétek, neked sem sikerül mindig elérni az arra a hónapra kitűzött Are you célokat? kidding me? Hát viccelsz. I mean, the things, the goals that I set up for myself, no way. Hát But nekem I'm is closer vannak, than I was last month. nekem is vannak terveim és céljaim, én sem érem el őket mindig határidőre, de mindig a következő hónapra újra megfogalmazom ezeket. És közelebb kerülök hozzájuk. So September, let's say you don't become a director. Let's say you don't get that $1,000. In October, you just move the plan over. You leave the dream and the goal alone. Tegyük fel, hogy valakinek szeptemberre nem jött még be, hogy elérje a direktor szintet, akkor tegye át ezt októberre, de hagyja békében az álmait és a céljait. Azokhoz ne nyúljon. And that is the way that you continually to work to improve your life. És így lehet folyamatos kiigazításokkal hatékonyabbá tenni a munkát. You don't miss and get self-destructive and defeat yourself. Nem szabad Don't get upset. összeomlani, nem szabad összeomlani attól, mert egy hónapban valami nem jött össze. So as you leave here today, you make sure that you have written out your dream for the next 6 months, your goal for the next 6 months, and your action plan for the next 6 months. What must I do to make this happen? Úgyhogy amikor innen hazamész, muszáj leülnöd egy ívpapírral, és leírnod, hogy mi a következő 6 hónapra az álmod, a konkrét célod, és mi az a cselekvési terv, amit hétről hétre, hónapról hónapra meg fogsz tenni. Then take that to your upline successful mentor that's building the business. Utána vidd el ezt az ívpapírt a szponzori vonaladon ahhoz, aki sikeres, és a módszerünk szerint rendszeresen halad és fejlődik az üzlete. They are your coach. They are your helper. They are your assistant. A ti segítőitek, ők a ti edzőitek. Sit down with them and ask them, is this realistic what I have created here? Kérdezzétek meg tőlük, reális-e mindaz, amit leírtam? Elérhető-e? And listen to them. És figyeljetek oda, mit mondanak erre. I've had people come to me and say, I want to make $5,000 in the next 30 days. Volt olyan, aki azt mondta, $5,000 akarok keresni a következő 30 nap alatt. It will require so much. There's no way with your knowledge that you can do that unless you have a huge network where you can plug in. Realistically, that can't happen. And if it did happen, you probably wouldn't be able to secure it. Ez a cél azért nem reális, mert a te tudásoddal kezdőként 30 nap alatt ezt, ha csak nem egy meglévő óriási embertömegbe csatlakozol bele, nem fogod tudni reálisan elérni, és megoldani azt, hogy ez a jövedelem meg is maradjon. So have your coach help you with your plan. Kérd a szponzorod segítségét ebben a tervezési folyamatban. Okay? Okay, here we go. Now you know what? This morning I said my first point was it's all about the dream. Délelőtt, ugye ezen a listán szereplő pontok közül az elsőről beszéltünk, az álmokról, az álmok fontosságáról. And I have all this, I didn't get to the other points. És még el sem jutottunk a többihez. I spent all morning on the dream. Egész délelőtt az álmokról beszélgettünk. You think it's important? Egyetértetek, hogy ez fontos? Dreamers must have a vision. It is imperative. Fontos, hogy az álmodóknak megfelelő jövőképük legyen. Elengedhetetlen. Okay, here we go. I want you to write this down. Szeretném, ha leírnátok a következőt. I did a series here recently. It's called Duplicating Leadership. Duplicating Leadership.
Nemrég egy előadás sorozatot állítottam össze azzal a címmel, hogy a vezetés képességek, a vezetés többszörözése. See, in network marketing, never get impressed with people that say, this works. Man, this is great. This works. Soha ne es hasra attól, ha ebben a szakmában valaki azt mondja, hogy hű, ez vagy az a módszer tuti működik. Only get impressed with people that says, this will duplicate. Az egyetlen imponáló kijelentés csak az lehet, ha valaki azt mondja, hogy ez többszörözhető, ez másolható. I can make a lot of things work, rengeteg módszer működhet, but very few times will it duplicate. De ezek közül nagyon kevés többszörözhető. Everything that's been written by Kay and I and coming down through your organization, it always had one test that it had to follow. Minden, amit Kay-jel együtt kitaláltunk, és amit végig tovább adunk a csoporton belül, egyetlen egy szempontnak kell, hogy megfeleljen. Is this approach duplicatable? Ez a módszer, vagy ez az eszköz másolható-e? Többszörözhető-e? Is this presentation duplicatable? Ez a bemutató vázlat másolható-e? Mások is meg tudják-e csinálni? Is teaching someone how to get started duplicatable? Másolható-e az, ahogy elindítunk embereket? Could I take the presentation, show Joseph, have him share it with the person behind them, all the way back? Could I go to the end and make sure it's duplicatable? Tudok-e egy olyan egyszerű bemutató vázlatot adni Jóskának, amit ha ő továbbad a mögötte ülőnek, és amit majd a mögötte ülő továbbad a mögötte ülőnek, és így tovább, ez végig másolható marad. So remember, as you're building the business, make sure that you're staying with what duplicates. That helps people get started easily, and they can build easily. Figyeljetek erre, mindig olyan módszereket és eszközöket használjatok, amelyeket bárki könnyen, gyorsan tovább tud adni és le tud másolni. So let's talk about it, because here's why. All of you will be, whether you like it or not, and already are, many of you, leaders in this business. Ugyanis miről van szó? Arról, hogy akár tetszik, akár nem, sokan közületek vezetői pozícióba juttok majd, vagy már el is jutottatok vezetői szintekre. If you're in this business and you have sponsored one person, you're now influencing that person, so you're now a leader. Ha már egy embert szponzoráltál, akkor arra az egy emberre már hatással vagy, tehát vezető lettél. Here we go. Write this down. This is an old African proverb. Old African proverb. Írd le, amit most fogok mondani, ez egy régi afrikai eredetű mondás. If you want to go fast, ha gyorsan akarsz haladni, go alone. Akkor menj egyedül. If you want to go fast, ha gyorsan akarsz haladni, go alone. Menj egyedül. If you want to go far, de ha messzire akarsz jutni, go with others. Akkor haladj együtt másokkal. If you want to go far, ha messzire akarsz jutni, go with others. Akkor menj együtt másokkal. The process that we teach in this organization is to create a synergy around a team that we go together and secure our income as we go. Olyan szinergiát építünk, és szeretnénk a jövőben is, amelyre támaszkodva együtt tudunk közösen nagy eredményeket és jövedelmeket elérni. You heard things today that you will not hear from 95% of other network marketing companies. I told you today that the only way you're going to win is to help others first. Olyan dolgokat hallotok itt ma, amit a többi multilevel cég 95%-ánál sose hallotok. Először is azt, hogy ahhoz, hogy eredményt tudj elérni, másoknak kell segítened.
I shared with you that you must be a doctor of solutions, and you must listen for another person's need, and you must hit that need. Elmondtam azt is, hogy probléma megoldó doktorrá kell magad kifejlesztened, meg kell hallgatnod mások igényeit és szükségleteit, és azokat ki kell elégítened. What's the opposite of that? The opposite of that is network marketing companies that will come to you and they will attack you. Mi az ellentéte ennek, amit nagyon sok más cég csinál? Jönnek és letámadnak benneteket, vagy másokat. I'm going to show you how to get rich. I'm going to show you how to cure cancer. I'm going to... Majd én megmutatom, hogy gazdagodhatsz meg. Majd én megmutatom, hogy tudsz kigyógyulni a rákból. It's not about what they can do for you. It's about what they can do for them. Nem It's arról not szól. about going slow and creating an organization. It's about going fast. Nem arról szól az ő történetük, hogy én mit tehetek őértük, hanem arról, hogy az emberek mit tehetnek majd én értem. Az ilyen szemléletben gyorsan akarnak haladni az emberek, nem pedig messzire jutni, amiről az előbb volt szó. About going out and grabbing people and putting them in and see how many last. And that's your normal network marketing company. A szabvány network marketing cégben gyorsan hoz be ennyi embert, X-et gyorsan, minél többet, gyorsan. How many of you know what I'm talking about? You've been in another network marketing company. Tudjátok, hogy miről beszélek? Értitek, miről beszélek? Emelje fel a kezét, akinek voltak ilyen tapasztalatai. And that's what's happening to some of you today. És People nagyon are coming up to you. sokatokkal ma is ez történik. People are coming up to you and they're saying, man, let me show you how you can get rich. Lehet, hogy már megkeresnek titeket, és azt mondják, hé, figyelj, hadd mutassam meg, hogy gazdagodhatsz meg, könnyen, gyorsan. Boy, I've got a product here. I promise you, I got a product here. It'll make you 100 years younger. És lóbálják a terméküket. Figyelj, itt van, én megmutatom, hogy ezzel hogy tudsz fantasztikusan meggyógyulni nulla idő alatt. It's all about what they're going to do to help them. Az jár a fejükben, hogy a többi embernek mit kell majd tennie ahhoz, hogy ők elérjék, amit szeretnének. Are you understanding the difference? What do we do? Értitek a különbséget? We come to an individual, we create a conversation, and we see if that conversation will result into a relationship. Mi, amikor beszélgetni kezdünk emberekkel, arra vagyunk kíváncsiak, hogy egy kapcsolat létrejöttéhez vezet-e majd ez a beszélgetés. It's very casual. Ezt nagyon könnyen, lazán csináljuk. Non-threatening. Nem akarunk nyomulni. And we listen. De közben figyelünk. We listen for them to give us a need. Figyeljük és hallgatjuk, hogy mikor adják jelét annak, hogy valamire van szükségük. Get excited about that. We only come into their life if they invite us into their life. És szabad emiatt lelkesnek lenni, hiszen azért hívnak be minket az életükbe, hogy valamire megoldást adjunk. I'm not going after you to put you in Sunrider. I'm going down just walking through life and listening, and I hear you say like, I'd give anything if I could stay at home and not have to go to work. Senkit nem akarok én se sunriderezni, egyszerűen csak megyek, végzem a dolgomat, és közben figyelem, kinek mire van szüksége, és próbálok neki segíteni. There's two schools on leadership. When you go to universities, you'll find two schools. Általában, amikor a vezetés elméletről van szó egyetemeken, két gondolati iskola létezik. Being a college professor, I know. Én tudom, egyetemi tanár vagyok. The first school is this. Az első iskola így hangzik. Only a few people can become a leader. It's something that's in their DNA. Az egyik iskola azt vallja, hogy vezetőségre születni kell, ez valahogy bele van kódolva a génekbe. Not everybody can be a leader. That's taught. És viszonylag kevés emberből lesz vezető, ez hát egy kemény igazság. The other school of thought is a másik gondolati iskola ezzel szemben is that anyone can step up and be a leader if they're willing to learn the skill set. Azt tanítja, hogy bárki vezető lehet, aki képes elsajátítani bizonyos készségeket, képességeket. I subscribe to the Illetve second. hajlandó elsajátítani. I not only subscribe to the second, I think I have proven the second. Én nem csak hiszek a második
igazságban, hanem ezt be is bizonyítottam, hogy a második gondolati iskola a helyes. There are people in my organization around the world that could not even fathom of being where they are today in this business. Rengeteg olyan munkatársam van, akik annak idején el se tudták volna képzelni, hogy hova juthatnak el ennek az üzletnek a segítségével. But through adopting the skill set, they've stepped up and became a leader. De miután elsajátítottak bizonyos készségeket, képességeket, vezetővé váltak. All right, let's pick the pace up because it's getting warm and it's in the afternoon. Ready? Egy kicsit gyorsítjuk a tempót, mert meleg van, és halad is az idő. I need my interpreter to speak faster. A tolmácsomat kérem, hogy gyorsabban beszéljen. I mean, I speak fast and he speaks slow. I said, I speak fast and he speaks slow. Én gyorsan beszélek, ő pedig lassan. You can go into any library and you're going to find every definition in the world on leadership. I can go out here, I saw a bunch of books on the table. I can go buy all the books on the table and everybody's got an 1000 answer. könyv és iskola foglalkozik a vezetés elmélettel. Itt kisétáltam az előbb, millió könyvet láttam, itt is a vezetésről. Everybody's got an answer on what a leader is. I mean, you can go into a bookstore and everybody Mindenki has tudja a what választ, hogy mi az a vezetés. Bármelyik könyvesboltba bementek, százával vehettek vezetésről szóló könyveket. It can get confusing on what is a leader because all the different books tell different things. Még össze is zavarodhattok, mert annyian annyifélét mondanak, hogy mi a vezetés. I was listening to a radio interview the other day from a lady named Hillary Clinton in the United States. Nemrég egy rádióinterjúban hallottam egy Hillary Clinton nevű hölgyet. Now, I'm not real sure about Hungary, but in America, if they're a politician and their lips are moving, they're normally lying. Nem tudom, hogy Magyarországon mi a helyzet, de hogyha Amerikában egy politikus kinyitja a száját és szólásra emelkedik, az biztos, hogy hazudni fog. You mean it's the same thing in Hungary? Ez Magyarországon is így van? There's an epidemic of ignorance going around the world. Úgy látszik, hogy valamiféle járvány szágult végig a világon. My daughter one time said, Dad, why don't you run for president of the United States? Meg is kérdezte az egyik lányom, hogy apa, miért nem akarsz te elnökjelöltségre pályázni? I said, I wouldn't have a chance. Semmi esélyem nem lenne. Because I'm going to tell you what I think. Mert én elmondanám, hogy mit gondolok. And it won't be a lie. És nem fogok hazudni. In America, if their lips are moving, they're lying. Amerikában, ha mozog a szájuk, akkor hazudnak. I say usually in America, if you can't get a job, be a politician. Még szoktam is viccelni ezzel, ha már sehol nem kapsz állást, menj politikusnak. As you can see, I'm not very favorable towards politicians. Talán észrevettétek, hogy nem vagyok nagy barátja általában a politikusoknak. I work for money, they steal my money. Én pénzért dolgozom, ők elveszik a pénzemet. Recent radio interview with Hillary Clinton. They asked her the Hillary definition. Clinton interjúra. They asked her the definition of leadership. Megkérdezték tőle, mi a vezetés definíciója. I'll read it first and you translate. Én előbb felolvasom, majd ha végzek, akkor mondd el, hogy mi a definíció, jó? Leadership is based on race, gender, location of people, even taking into account tribes, political positions, and religious backgrounds. It can only be defined in the capacity of a global perspective. What does that mean? Well, you just read it. Akkor azt mondja. Én nem értem, hogy mi ez egyébként. Azt mondja, a vezetés a fajra, nemre, az emberek elhelyezkedés, tehát az emberek földrajzi helyzetére vonatkozik, arra épül, és számításba veszi a törzseket, a politikai pozíciót és a vallási hátteret. Úgy lehet meghatározni, hogy egy kapacitás, amely globális perspektívába van helyezve. Does that sound like a politician? Itt politikus beszél, ugye? When their lips are moving, they're lying. Tehát, mozog az ajka, hazudik. I had a good friend of mine. Matter of fact, there's a book out here on John Maxwell. Van egy nagyon jó barátom itt, egy könyvét is láttam árusítani, John Maxwellnek hívják. A lot of books I don't recommend. Anything that he writes, you buy. Egy csomó könyvet nem javaslok elolvasásra, de bármi, amit ő ír, nyugodtan olvashatjátok. John and I write in a magazine together. We write articles.
John és én sokszor írunk egy bizonyos magazin számára cikkeket. So John came to a meeting that I did several years ago, and he stood up, and here was his definition of leadership. John egyszer eljött egy csoporttalálkozómra, és sok évvel ezelőtt történt ez, és megkérdeztem, adja meg nekem a vezetés definícióját. Influencing people. Befolyásolni embereket. Az emberek befolyásolása. There's Hillary Clinton. Itt volt Hillary Clinton, hallhattátok? And there's somebody that understands people. És itt van egy másik kijelentés valakitől, aki ért is az emberekhez. Now I agree with John totally on that. Ebben egyet is értek Johnnal, But I'm a few days older than John. de egy pár nappal idősebb vagyok, mint Not John. many. Nem sokkal, de egy párral. And I go a step further than John. És én egy lépéssel ezt a meghatározást még tovább vinném. I think he's right. I think leadership, if you defined it, just two words, would be influencing others. Igen, igaza van, a vezetés valóban arról szól, hogy befolyással vagyunk más emberekre. But after 33 years in the development of humanity, working with people around every continent in the world, I have added something to that. De 33 év munka után, végigutazva a világ több kontinensét, én még ehhez valamit hozzáteszek. See, I think Hitler influenced people. Azt gondolom, Hitler is befolyásolt más embereket, ugye? I think Stalin influenced people. Csak úgy, mint Stalin. I think Gorbachev influenced people. Gorbacsov is befolyásolt embereket. Igen? Igen? So, let's say that we need to go a little further than just influencing people. Úgyhogy egy picit lépjünk túl azon, hogy a vezető befolyásol másokat. Here's my definition. Ready? Az én definícióm a következő. Kész vagytok? A great leader Egy nagy vezető is, az egy olyan ember, the definition is the positive, aki pozitív, progresszív, ethical etikus influence on others. módon van befolyással másokra. The positive, progressive, ethical influence on others. Tehát pozitív, progresszív és etikus módon befolyásol más embereket. See, I look at some of the early historians and people in history like a Hitler, like a Stalin, like a Mussolini, like some of the people, and even in America, Timothy McVeigh, the one that destroyed many people in America as a terrorist. I don't see them as being a great role model. Mert rengeteg olyan embert látok a történelemből, akik hatottak más emberekre. Itt volt például a Timothy McVeigh is, aki rengeteg ember halálát okozta az oklahomai robbantással, de nem látom őket, mint nagy példaképet. See, they were not positive, they were negative. Mert először is szándékaik nem pozitívak voltak, hanem negatívak. They wanted to take your rights. They wanted to strip people of their ability to think and reason. Mert el akarták venni az emberek jogait, azt a képességüket, hogy gondolkozzanak. They want to kill the innocent people. That is to me not a good leader. Ölni akartak ártatlan embereket. Hát számomra egy ilyen nem jó vezető. In this business, number one, be positive. Be positive. Az első és legfontosabb elvárás egy vezetővel szemben a mi üzletünkben, hogy pozitív legyen. Well, Bob, are you positive all the time? Bob, kérdezhetnétek, te mindig pozitív vagy? No. Nem. But you'll never know it. De ti sose tudjátok meg. I'm a human being. Én is ember vagyok. I get negative. Én nekem is vannak negatív pillanataim. But I have learned to do it by myself. De megtanultam ezeket egyedül magamban kezelni. I don't need help. Ehhez nincs szükségem senkitől. I got it down real good. Én már ezt megoldom egyedül is magam. When you're working with people and you're here to influence people, you do not have the luxury to be negative in front of those people. Ha embereket vezetsz, nem engedheted meg magadnak annak luxusát, hogy negatív legyél. Well, what do? Akkor mit kell csinálni? I open up my closet door. Kinyitom a öltöző szobának az ajtaját. I close it behind me. Bezárom magam mögött. And I have a moment. És a zárt ajtó mögött magamba szállok egy pillanatra.
where I can be negative. És ott lehetek negatív. I can scream, I can holler, I can be upset, I can be whatever it is, and then I walk out the door, Ott and I leave it behind me. üvölthetek, sírhatok, teljesen mindegy, egyedül vagyok, de amikor kilépek az öltözőszekrényből, my kid said, he's 35 years of age, he said, I've never seen you and Mom fight. I've never seen you and Mom argue, ever, in your entire marriage. 35 éves fiunk jegyzi meg gyakran, hogy az egész élete során minket nem látott, aki él, veszekedni. It's the truth. Ez igazság. Our kids have never seen us fight, never seen us argue, never seen each other put each other down. They've never saw that. Sose láttak minket veszekedni, sose látták, hogy az egyikünk letolná, leteremtené a másikat. Did we do that? Megtettük ezt ugyan? Yes. Persze. In the closet. Az öltözőszekrényben. I didn't want to send a message to my kids Nem akartam azt az üzenetet közvetíteni, that would possibly give them insecurity. hogy valami baj van, mert ez a bensőjükben bizonytalansághoz vezetett volna. When a young child sees parents fighting, it gives that child insecurity. Amikor egy kisgyerek a szüleit veszekedni látja, az végtelen bizonytalansággal és szorongással They don't tölti őt fel. understand what's wrong with mommy and daddy. Why are they fighting? Nem érti, hogy mi a baj kettejük között, miért harcolnak. The same with your group. Argue Ugyanez with történik your... a csoportban is. Have an argument in front of your group. Sose a csoport előtt veszekedjetek. And watch the insecurity go into your organization. Mert ha ezt teszitek, akkor a csoport tagjait ugyanúgy bizonytalanság tölti majd el. I love Fei-Fu Chen. Én imádom Tei-Fu Chen doktort. But we have had some wonderful closet moments. De voltak nagyszerű pillanataink az öltözőszekrényben. You know, hi everybody, hello, hi. És bizony néha And beszélgetünk I'll go egymással. backstage and I'll say, what are you thinking? És amikor egy ilyen derűs, színpadi beszélgetés után bemegyünk a színfalak mögé, akkor bizony néha megragadom, és mit képzelsz? And he'll look at me and say, well, what are you thinking? Miért? Te mit képzelsz? Mondja ő nekem. Well, here's what I'm thinking. Na, én azért mondom, mert The marketing plan should be like this. mert a marketing tervnek így kéne kinéznie. He says, no, the marketing plan should Nem, be like a this. marketing tervnek igenis így kell kinéznie. And then we go, okay, and we come back out of the closet. Hi. És aztán jól végig veszekedünk, aztán kilépünk az öltözőszekrényből. Hello! Why? Miért? We get things done together and we discuss how we can overall improve Sunrider. Mert arról beszélgetünk és vitatkozunk, hogy hogyan javíthatnánk meg a Sunrider rendszerét. We both have the same goals and dreams. Mind a kettőnknek ugyanazok az álmai és a céljai. I may have a little different way of doing it than he would. Lehet, hogy én egy-két dolgot másképp csinálnék, mint ahogy ő. But that doesn't mean that we're enemies or whatever. We just have discussions just like you should with some of the people in your organization, but not in front of your group. De ez nem jelenti azt, hogy mindig mindenben egyetértünk, és nektek is ezt kéne csinálnatok. Egy-két embert óvatosan félrehívni, 4 szem közt elbeszélgetni vele, nem a csoport előtt. So if you want to be negative in the future, remember, I must go to the closet quickly. Ha tehát egy negatív hullám söpör végig rajtad, akkor gyorsan zárkózz be az öltözőszekrénybe. If you can't get to the closet, go to the restroom. És ha oda nem férsz be, akkor menj be a WC-be. All right, number 2, a positive leader. When you're a positive leader, you cannot be complacent. You cannot sit still. You cannot just be like everyone else. Egy pozitív vezető nem csak, hogy sosem negatív, hanem sosem ül a babérjain. Sosem elégedett. Leaders can't be complacent. They can't sit around. They can't sit there and say, gee, I wonder what is not happening. They figure out how to make it happen. Egy pozitív vezető azon agyal, hogy lehetne még többet, még jobban csinálni. Leaders cannot stand mediocrity. A vezetők nem viselhetik a középszerűséget. They do not believe in just surviving in life. Egy vezető sosem hihet abban, hogy elég csak túlélni, hónapról hónapra ellenni.
And if you are to be a leader, you must have the same mentality. És ha vezetővé akarsz válni, neked is ilyen mentalitást kell kialakítanod. A positive leader always looks for a challenge. Egy pozitív vezető állandóan újabb kihívásokat keres. Hey, we've got to have a challenge. És lesznek is kihívásaink. My wife will tell me sometimes during the course of the day, I cannot believe you handle all these different challenges. Néha a feleségem is mondja, el nem hiszem, hogy ennyi minden kihívást vagy képes egyszerre kezelni. The more challenges you can handle, the more money you will make. Figyelem, minél több kihívást kezelsz, annál több pénzt keresel. As long as you stay cool. Feltéve, hogy közben megőrzöd a hidegvéredet. A positive leader is always thinking 24 hours a day, 7 days a week. They're saying, how can I become better? Egy pozitív vezető a nap 24 órájában azzal foglalkozik, hogyan fejleszthetné magát. A positive leader doesn't think, how can I change people? A positive leader says, how can I change myself? How can I become a better person? Egy pozitív vezető sose azt kérdezi, hogyan változtathatnám meg az embereimet. Mindig azt kérdezi, hogyan javíthatnám magamat. A positive leader is never satisfied with what they're doing. Egy pozitív vezető sosincs megelégedve azzal, amit éppen csinál. One day, Chen and I got off a jet and we were sitting down somewhere, and I think it was Singapore. Emlékszem, egy nap együtt érkeztünk meg Chennel valahova, ha jól emlékszem, Szingapurban voltunk. And we're just sitting there talking as two friends, and he said, I just can't believe it. He said, I just don't think the people in Singapore are getting it. Leültünk, elkezdtünk beszélgetni, és Chen kifakadt. Nem értem, egyszerűen nem megy a fejembe, mintha az itteni emberek, a szingapúriak nem akarnák megérteni, hogy mit akarok mondani. I said, Chen, you've had like a 10% increase in sales this last month. This was about several years ago. You've had a tremendous amount of new recruiting. He says, yes, but it's just not where they need to be. Mire én mondtam neki, Chen, ide figyelj, hát az elmúlt hónapban 10%-kal nőtt az itteni forgalmad. Rengeteg új embert szponzorált az itteni hálózat. Hát mi a baj? Igen, ez így van, de egyszerűen nem megy a fejükbe, hogy mit kéne csinálni. A positive leader cannot be complacent. We will die if you are an aggressive leader. Egy pozitív vezető tehát sosem lehet elégedett. You are a leader. On your tombstone it will read the same as mine. Ha vezető vagy, a sírkövedre ugyanazt vésik majd, mint az enyémre. If I only had one more day. Ha még egy napom lett volna. A positive leader realizes you grow dreams by growing people. A pozitív vezető tudja, hogy az álmait csak úgy növesztheti, hogyha az embereit, a társait növeszti. The former communist party didn't grow people, they destroyed people. Mit csinált az előző kommunista rezsim? Ők nem növesztették, fejlesztették az embereket, hanem elnyomták őket. We have people in America in political office that are destroying people in America by just giving them things they do not earn. Ma is rengeteg olyan politikus ül hivatalban, akik tönkretesznek emberek tömegeit azzal, hogy olyasmit adnak nekik, amit igazából nem érdemeltek ki. When you give people things they do not earn, it strips their dignity and their pride. Ha úgy adunk embereknek valamit, hogy azt nem érdemelték ki, akkor ezzel tönkretesszük az önértékelésüket és a büszkeségüket. And then they begin to expect it week after week, month after month. Átállnak rá, hogy elkezdjenek elvárni dolgokat. A positive leader is always, yes, I can. I know I can do it. A pozitív vezető mindig azt hangsúlyozza, igen, meg fogom tudni csinálni. Man, how many of you are positive? Hányan mondjátok magatoknak pozitívnak? Come on, Tessék. y'all ought to raise your hand. All right. Tessék, szeretném látni a I'm kezeket. so positive. Y'all know who Moby Dick is? Én olyan pozitív vagyok, tudjátok, hogy ki volt Moby Dick, ugye? I'm so positive, I'd go, give me a rowboat and some tartar sauce, and we'll go get Moby Dick. Én annyira pozitív vagyok, adjatok egy evezős csónakot, és egy kis tartármártást, és befogjuk ezt a Moby Dicket, a nagy bálnát.
See, I always believe there's a solution to every problem. Azt vallom, hogy mindig minden problémára igenis van megoldás. You have to believe that way if you're going to lead people. Muszáj így gondolkoznod, ha embereket akarsz vezetni. Ronald Reagan was a great politician in America. He's dead now. Ronald Reagan, már tudjátok, meghalt, nagy formátumú politikus volt. He was very rare. Egy ritka egyed volt. If you have a president or a prime minister in Hungary, or if you have a president or a prime minister in America, if you want that nation to really thrive and survive, you must be a Ronald Reagan. Higgyétek el, ha bármilyen országnak a vezetője, miniszterelnöke, államfője azt akarja, hogy a népe prosperáljon, akkor olyasmi gondolatokkal kell rendelkeznie, mint annak idején Ronald Reagan. What was his secret? Mi volt az ő titka? He believed in the people, not the process. Hitt az emberekben, nem pedig a politikai folyamatokban. He believed the hope in the country was in the people, not the political sewer. Ő úgy érezte, hogy a nemzet tartaléka az emberekben van, nem pedig a politikai rendszerben. He believed the greatness of a nation was giving hope to people within that nation. Úgy érezte, hogy a nemzet nagysága reményt kell, hogy adjon az egyéneknek. I'd turn on television, I'd listen to Ronald Reagan, and when he was finished talking, I was ready to do whatever he asked me to do. Emlékszem, mikor a televízión láttuk őt beszélni, és befejezte az előadását, én fölálltam, és kész voltam, hogy megtegyem, amit meg kell tenni. Miért? Miért? Because I felt like he was talking to me. Mert úgy éreztem, hogy hozzám szól. I felt like he was into my heart and my soul. Úgy I felt éreztem, like he cared for me. hogy a lelkemnek és a szívemnek beszél, azt éreztem rajta, hogy törődik velem. What can we learn from that? Ja, mi a tanulság ebből? Bocsánatot kérek, nem kell beszéd közben inni. We can learn number one, don't drink and walk. Ne beszélj, ne sétálj, és ne igyál vizet egyszerre. Ez a tanulság. I want another interpreter. I said I want another interpreter, somebody that can walk. Adjatok egy új tolmácsot, aki képes egyszerre vizet inni és beszélni. He does a good job, doesn't he? De azért elég jól csinálja, elég jól csinálja. You're either going to build people up with your tongue, or you're going to tear people down. Vagy felépítesz embereket azzal, amit mondasz, vagy lenyomod őket. As a positive leader, you need to be edifying. You need to be building people Egy pozitív vezető folyamatosan felépíti, erősíti az embereit. You don't make statements like this. You can't go around and survive if these are some of the things you're saying. Why is all these negative things happening to me in my life? Ha azt akarod, hogy az életed és az üzleted működjön, akkor sosem szabad olyasmiket mondanod, hogy nem értem, hogy velem miért történik mindig ennyi baj. I knew this wasn't going to work for me when I got in. Tudtam, hogy ez nem fog működni, mikor beléptem. It'll never happen for me. És tudtam, hogy sosem sikerülhet. I've showed this thing 19 times. Nobody's getting in. És már 19-szer mutattam ezt meg valakinek, és senki nem lépett be. I can't afford that. There's no way I can afford that. Hát nekem erre már nincs energiám. We take our tongue and we program our brain. Figyelem, azzal, amit mondunk a szánkkal és a nyelvünkkel, azzal programozzuk az elménket. When I was broke, I never admitted that I was broke. Mikor én abszolút csődben voltam, akkor sem a szegénységre programoztam magam. I didn't like to go around and say, hey, I'm broke. Anybody want to join me? Sosem azzal fordultam emberekhez oda, hogy teljesen tönkrementem. Volna kedved csatlakozni hozzám? My tongue was this. I never said I can't afford that. My statement was, how can I afford that? Sosem azt mondtam, hogy ezt nem engedhetem meg magamnak. Mindig azt mondtam, hogy hogyan fogom tudni ezt majd megengedni magamnak. How can I achieve that? Hogyan tudom ezt elérni? You see the difference? It lifts your brain up. Látjátok, hogy a különbség az felemeli az elméteket is.
If you're going to be a leader, you've got to increase personally. You've got to have strong personal development every day. You must be reading every day. Ha vezető akarsz lenni, nagyformátumú vezető, rendszeresen művelned kell az elmédet. Napi szinten kell olvasnod. Not only must you be positive, you must be progressive. De nem elég csak pozitívnak lenni, progresszívnak is lennie kell. Progressive means you got to be doing something. You always have to be doing something. You can't be sitting around. You need to be going out showing the plan. Elsősorban azt értjük ezen, hogy soha ne ülj a babérjaidon tétlenül. Folyamatosan előre kell menni, tenni kell valamit. A leader gets away from negative environments quickly. Egy vezető pillanatok alatt kimenekül a negatív helyzetekből. I won't stay around a negative conversation very long. Én sem tűröm magam körül a negatív diskurzusokat túl I sokáig. do not live in the world of drama. Nem vagyok hajlandó drámavilágban élni. People come up to me, well, did you hear about Billy? Billy did this. Mary did that. És aztán jönnek hozzám és panaszkodnak, hogy jaj, hallottad, ez van, meg az van, meg ez a baj, nem érdekel. I don't talk about other people. I don't want to talk about other people unless it's a positive way. Mint ahogy az sem érdekel, hogy más emberek problémájáról és nyavajájáról beszélgessek. Stay positive. Stay progressive. Maradj mindig ebben a progresszív, előre menő üzemmódban. And stay ethical. És mindig legyél etikus. Ethical. Right now we're having an epidemic in corporate America of people stealing. Az amerikai nagyvállalatok körében az elmúlt néhány évben végig söpört egy ilyen lopási hullám. I'm sure you don't have the problem here in Hungary. Tudom, hogy itt Magyarországon ilyen nem fordult elő. How many of you have heard of a company called Walmart? Hallottátok-e már a Walmart cégnek a nevét? The largest retailer in the world. Ez a világ legnagyobb kiskereskedelmi cége. Their main facility is 60 miles from my house in Arkansas. Az ő cégközpontjuk az én lakásomtól, az én házamtól 60 mérföld, körülbelül 100 kilométerre van. A recent article in the local paper read like this. Nemrég a helyi újságban megjelent egy cikk következő címmel. Number 2 man in Walmart goes to prison for stealing $14,950 from Walmart. A Walmart cég második emberét letartóztatták és börtönbe csukták, mert $14,935 ellopott a cégtől. $14,950. You know what he did? 14,000. Tudjátok, mit csinált? He had hunting dogs that he had the company pay to have them trained. Voltak vadászkutyái, és a cég költségén képeztette, idomítatta ezeket a kutyákat. It says that he took money out of the company to buy a new truck. Meg azt is mondták, hogy a cég pénztárából vett ki pénzt ahhoz, hogy egy valami új kis teherautót vegyen magának. Now listen. Figyelem. It read that the gentleman makes his salary per year is $1.3 million. A cikkben az is szerepelt, hogy ennek a cégvezetőnek az éves fizetése $1,3 millió. Listen, he gets $2 million each year in bonuses. Ezen felül évi $2 millió prémiumot kap. And he has $20 million in stock. És a nevén, a kezében lévő vállalati részvények értéke körülbelül $20 millió. $14,950. $14,950. Ethics. Etika. We have a gentleman that just went to prison that owned a company called Enron. Nemrég vonult börtönbe az Enron nevű cégnek néhány vezetője. We have politicians that are continually getting in trouble because of things that they're doing at high levels. Politikusokat is állandóan szorongatnak olyasmi miatt, amit a hivatalukban elkövetnek. Recently in America, ethics, there's a congressman that got on the internet and sent lewd messages
to a 14-year-old little boy. Foley, yeah, he's a congressman in U.S. congressman. Az amerikai képviselőháznak az egyik tagját fogták perben nemrég, mert rájöttek, hogy egy 14 éves fiúnak küldözget az interneten eléggé érdekes üzeneteket. We've lost our moral compass in America. Egyszerűen elvesztettük az erkölcsi érzékünket. Which means our ethics are now exploding and imploding down through companies. Ami azt jelenti, hogy ez sajnos a cégek körében is példaként szolgál. Ethics is the glue that holds a business together. Egy vállalkozást az etika tart össze. Ethics is what controls trust in a company. Az etika irányítja a bizalmat emberek között. You cannot work with me and I cannot work with you unless we trust one another. Nem tudunk együtt dolgozni kölcsönösen, ha nem bízunk egymásban. So that's why ethics are so important. Ezért ennyire fontos az etika. So positive, progressive, ethical influence on others. How do I influence others? Tehát pozitív, progresszív és etikus hatással lenni másokra. You determine the spirit of your organization. You. I'm the thermostat. Ti fogjátok meghatározni, hogy milyen lesz a csoportotoknak az állapota. You're the thermostat. Ti vagytok a hőmérséklet You don't szabályzó. like what's happening in your group? Reestablish your thermostat. Ha akarod egy bizonyos hőmérsékletre hangolni a csoportodat, akkor te vagy a hőmérő The szabályzó. leader determines the spirit. The leader determines the hope of an organization. Egy szervezet reményét, egy szervezet állapotát mindig a vezetője állapota határozza meg. Leaders can do a lot. A vezetők nagyon sokat tehetnek. Now here we go as I close. És mielőtt a végére érek a mondandómnak, Listen to me. We've got our dreams, our goals, and our plans, yes? megvan tehát az álmunk, megvan a célunk, megvan az akciótervünk, igen? Igen? Igen. We've learned that the most vital thing that we can have is a dream. Igen? Megtanultuk, hogy a legfontosabb kellékünk az, hogy legyen egy álmunk, ugye? Yeah, a dream keeps us alive when hope begins to die. Ettől maradunk életben, remény nélkül meghalunk. And the very last thing I want to share with you today is what I'm writing in my book right now. It's called Life is Recovery, so get a grip. Az utolsó mondandómként pedig szeretnék valamit idézni, egy könyvben, amit most írok, február körül jelenik meg. It's not this business that's going to attack you so much as it is things in your personal life. Olyasmiről lesz benne szó, ami nem is csak feltétlenül erre az üzletre vonatkozik, hanem mindannyiunk egész életére. This business is a piece of cake. Hiszen ez az üzlet pofon egyszerű. But if you don't learn how to recover quickly, mentally, you're not going to survive. De hogyha nem tanulod meg gyorsan, hogy szellemileg, érzelmileg, hogyan állj fel újra és újra talpra egy pofon után, semmi nem lesz belőled. Your life is no different than my life. Every day something comes after me. A ti életetek semmiben nem különbözik az enyémtől. Igen? Állandóan problémák és problémák vesznek Igen? körül. Ugye? Oh, I mean, I get up in the morning and I'm ready. It's going to be a great day. I know it's going to be a great day. I feel like a great day. Tudom, hogy jó napom lesz. Tudom, hogy jól érzem magam. I walk outside and my dog's dead. This is a true story. My Great Dane just died. Kiléptem, és egyik reggel, igaz történet, a nagy dán kutyánk ott fekszik, holtan a bejárat előtt. Right there. It's over. Kész. A little recovery. Vége volt. Hát mire volt szükség? Egy kis gyors talpraállásra. So you bury your dog and you get in your car and you go to work. You run out of gas. Little recovery. Oké, gyorsan eltemetjük a kutyát, beülök, megyek a kocsin, hopp, kifogy a benzin a tartályból. You're driving down the road and somebody drives out in front of you and cuts you off. A little recovery. Aztán az első kereszteződésnél valaki úgy vág elém, hogy majdnem összeszaladunk, hopp, egy kis talpraállás. You pick up the telephone and you find out that one of your best distributors just quit. A little recovery. Aztán egy telefonhívást kapsz, az egyik legígéretesebb disztribútorod, hopp, bejelenti, hogy leáll. Egy kis talpraállás. But your life goes further than that. And what I shared with a group of people before I came here was this. De az élet ennél sokkal többről szól. Egy olyasmiről beszéltünk itt egy csoportban, mielőtt eljöttem. You get up in the morning and you feel like you're on track and you want to do this business and bingo, here comes a bad marriage, bad finances. You've got spiritual attacks.
all these things are coming in on you day in and day out. Hogy mindannyiunk életében akármilyen szent elszántsággal és pozitív hangulattal indulunk neki a napnak, elindulnak a kihívások. Ott a rossz házasság, ott vannak a rossz munkahelyek, rengeteg probléma. On one side you got health challenges, and you got financial challenges. You find out your kids are on drugs. All these things are happening as you're going through life. Pénzügyi nehézségek jönnek, munkahelyi problémák jönnek, házassági problémák jönnek. Rájössz, hogy a gyereket drogozik. It's like today with high tech, they come quicker at us. És most, amikor ilyen felgyorsult világban élünk, mindez a probléma sokkal ütemesebben és gyorsabban ér minket utol. So my chapter says life is recovery, so get a grip. Úgyhogy ez a fejezet, amit most éppen írok, arról szól, hogy az egész élet egy újból és újból való talpraállás. Úgyhogy állj neki. Get up in the morning, G, get ready for it. Igen, reggelenként úgy kelj fel, hogy kész vagy mindenre. I don't get up and say, oh, please, give me all the negative problems. No, I don't do that. Sosem úgy indulok neki a napnak, hogy jaj, Istenem, ma milyen problémáim lesznek. But I get up in the morning and I'm ready because I know I cannot get through a 24-hour day without something attacking me. De azt tudom, hogy mire a napnak vége, addigra valamilyen problémába bele fogok ütközni, és tudnom kell, hogy meg fogok vele birkózni. It's amazing how people get shocked. Elképesztő, hogy hány ember megdöbben. Oh, I can't believe this happened to me. És azt mondja, hát el sem hiszem, hogy velem ilyen megtörténhet. Well, it happened to you. Igen, megtörtént. It's in your face. Ott az arcodba mosolyog a probléma. Now, what are we going to do about it? Na és akkor most mit kezdünk? So get ready. A leader has to be ready. Légy kész a problémák megoldására. Egy vezetőnek ez kötelessége. Rebuke means to get away from any negative thought that's coming after you. És próbálj minél gyorsabban kiszakadni ezekből a negatív helyzetekből és gondolatokból, amik körülvesznek. See, you may see a problem financially or in the marriage or in health or whatever. You know what our mind does? The minute we have a health challenge, the minute we have a financial challenge, the minute we have a challenge with one of our kids, the minute we have a challenge with our mate, you know what our mind says? I know it's not going to work. Tudjátok, hogy mi lüktet az én fejemben abban a pillanatban, amikor valami problémába ütközünk a feleségemmel, legyen az családi probléma, egészségi probléma, pénzügyi probléma, bármi más. Az van a fejünkben, tudom, hogy nem lesz ránk hatással. True. Igaz? Our mind takes us to anxiety. And anxiety takes us to fear. Mert ha hagyjuk, az elménk megzavarodik, pánikba esik, és félni kezdünk. So immediately say, I rebuke it. Get out of my life. You stinking thinking, just get away from me. Úgyhogy én azzal állok neki minden problémának, tűnj el az utamból. And then you bring in the I. Initiate a positive response to the negative situation. Mindig pozitívan állj egy-egy problémához. Pozitív választ adj minden negatív jelenségre. I went into a doctor the other day. This is a true story. Igaz történet következik, orvoshoz mentem valamelyik nap. And I went to a doctor with a little skin situation. Volt valami kis bőr problémám. And he recommended this ointment. Valami kenőcsöt javasolt. And he said, yeah, just this ointment should take care of it. Azt mondta, hogy hát elég, ha ezt felkened, ez majd megoldja. And in the same breath he said, but if it doesn't, we can take a biopsy to see if it's cancer. De ha mégsem, akkor majd még mindig csinálhatunk egy biopsziát, hogy eldönthessük, hogy nem rákról van-e szó. Immediately I said, you're insane. Azonnal azt mondta, maga meg van őrülve. I don't want to hear your thinking. Hát mikre nem gondol? I'm not going to accept that. Hát nem fogom ezt elfogadni. Because if I accept it, then I have to turn back around and say, oh my God, what's going to happen next week? And then I get paralyzed and anxiety comes in and fear comes in. Mert ha I don't know what's going to happen. elfogadom, akkor azonnal elkezdek aggódni, és uralmába hajt engem a félelem. This stinking doctor was trying to drop fear into my life with a statement of his mouth. Ez a büdös orvos próbált engem félelembe hajszolni. In 3 days it cleared up. 3 nap alatt elmúlt persze. My question was this. How many people went to that doctor that he opened up his mouth
And he sent that negative thought out to them, and they went into anxiety and probably scared themselves to death for 72 hours. And developed cancer. Hány olyan ember van, aki egy ilyen orvosnál töltött fél óra után úgy megy el onnan, hogy a szíve tele van félelemmel és aggodalommal? My friends, I'm telling you that great leaders recover. They fail quicker and recover faster. Figyelem! Egy nagy vezető is elbukik, de hamarabb bukik el, és gyorsabban áll talpra, mint az átlag emberek. Not a matter if you're going to fail, it's a matter how fast you're going to recover. Az nem kérdés, hogy időnként elbukunk-e, és lesznek-e kudarcaink. Persze, a kérdés az, milyen gyorsan állunk újra talpra. Yeah, I want to leave you with a little positive thought. És végezetül hadd adjak át egy pozitív gondolatot. Yeah, you all know I read. Tudjátok, hogy állandóan olvasok. And I read the Bible a lot. És sokat olvasom, például a Bibliát. It just mesmerizes me. Elképesztő, I read it and I think this thing's 2000 years old. hogy ez legalább 2000 éves írás, vagy még több. There's so much history and so much information, Annyi so much információ, annyi igazság, annyi történelem van benne. Write this down and meditate on it. It's a good thing to meditate on. Ready? Írd le most, amit mondani fogok, és egy kicsit úgy elmélkedj ezen, különben is jó dolog egy kicsit meditálni. If you don't have a Bible, go to the Marriott and steal one. És ha nincs éppen nálad Biblia, akkor menj be a Marriottba és emelj le egyet. Write down 1 Corinthians 10:13. A korintusiakhoz írt első levél 10:13. Can I give you the Goshen interpretation? Because I don't have all the thous. Nem tudom szó szerint idézni. Átadhatom a Bob Goshen féle verziót? I'm in the first book of Goshen. Én a Goshen első könyvében szereplek. Here's what it says, A következőt and I will mondja, interpret it. és hadd fordítsam most ezt át. This is for all of you in here right now that are being attacked from every angle that you can think of. Ready? Mindannyiótok számára szól ez az üzenet, akik most úgy érzik, hogy állandóan támadás alatt vannak. Take heed lest any man should fall. There is no problem that is coming at you that others have not also seen. A lényeg, figyelj, semmi olyan probléma nem ér majd téged, ami másokat már ne ért volna. But with every temptation that is given to you, God has foreordained a way of escape. De minden egyes kihívásra az Úr ad egy megoldást, egy menekülési utat, egy lehetőséget is. If you go to the shipyard, Ha egy hajógyárba látogatsz, you will see on the cargo ships akkor láthatod, hogy a teherhajókon a line. egy csíkot festenek fel. A line. It's called a blim line. Ezt merülési vonalnak hívják, vízvonalnak. And what it's for is when they load cargo, they watch that line, and they watch that line go down till it's even to the water. Figyelik, hogy ahogy megrakodják a hajót, mikor süllyed olyan szintre, hogy a csík már eléri a víz szintjét. The boat cannot then be overloaded with what it can handle. Nem raknak több terhet a hajóra annál, mint amit az elbír. I'm going to end with this little vision for you. Szeretném a következő kis látással befejezni a mondandómat. God has put a blim line on every one of us in this room. Az Úr mindannyiótokra egy vízvonalat festett valahová. There's a blim line on us. Valahol mindannyiunkon ott van egy vízvonal ráfestve. He knows what we can handle. Tudja, hogy mennyi terhet vagyunk képesek elviselni. And he's not going to put more on you than you can't handle. De soha nem fog több terhet rátok róni annál, mint amit képesek vagytok elviselni. I'm not a preacher. I'm not a priest. Én I'm not nem a pap rabbi. vagyok, nem prédikátor, dehogy is. I'm a human being that's telling you, in 60 years of my life, I have found that to be true. Egy közönséges, halandó ember vagyok, aki az elmúlt 60 év alatt rájött, hogy ez így igaz. You have a bright and beautiful future.
gyönyörű jövőt áll előttetek. You have the best leadership in my entire organization. Az egész hálózatom legjobb vezetői dolgoznak veletek. Your future is in your hands, not mine or theirs. A jövőtök a ti kezetekben van, nem az enyémben, vagy a vezetőitekében. You've been given a set of goals that you wrote, a dream that you wrote, a plan that you wrote. I didn't write it. Leírtátok, mik az álmaitok, leírtátok, mik a céljaitok, leírtátok, mi az akcióterv, nem én csináltam. Now you will leave here today. Most innen hazamentek majd, and you'll do one or two, maybe three things. és 2-3 dolog közül választhattok. Boy, old Bob Goshen, he was funny, wasn't he? Mondhatjátok, hey, ez a Bob fiú, ez igazán mókás volt, nem? Jó pofákat mondott. And you'll look at today as a time of your personal entertainment. És úgy emlékeztek majd vissza erre a napra, mint egy remekül eltöltött, szórakoztató időtöltésre. Or you'll leave here today after hearing from some that has shared from their hearts. Úgy is dönthettek, hogy úgy távoztok el innen, hogy visszaemlékeztek majd 1-2 olyan arcra, akiket itt ma láttatok, és még majd látni fogtok. Some of you in leadership, hopefully today will be enough to initiate a little action to take you to even a higher income than where you are. És leültök a vezetőitekkel, és megbeszélitek, hogy hogyan tudnátok még nagyobb eredményeket, még nagyobb jövedelmeket elérni. How many people's lives can you affect, leaders? És azt kérdezitek, hogy mint vezetők, hány embernek az életére tudtok majd hatással lenni. I told you to set those goals and plans for 6 months. Megkértelek titeket, írjátok le az álmaitokat és a céljaitokat a következő 6 hónapra. Because that's about the time I'll be back. Mert körülbelül 6 hónap múlva jövök majd vissza hozzátok. And I want to see what happened. És szeretném látni, hogy mi történt. Let me say one more time as I get ready to leave here. Még egyszer hadd mondjam el, ahogy most már lassan a búcsúhoz készülődöm. There's no problem in your life that hasn't been foreseen before the foundation of the world. Nincs olyan probléma egyikőtök életében sem, ami már ne történt volna meg az idők kezdete óta másokkal. Get ready for challenges. Készüljetek fel rá, hogy lesznek kihívások. It comes with leadership. Ez együtt jár azzal, hogy valaki vezető. We don't know how long we're going to live, any of us. Nem tudjuk egyikünk se, meddig élünk. So how many people can we affect before we die? De a nagy kérdés az, hogy hány emberre lehetünk pozitív hatással, mielőtt meghalunk. At your funeral, they're not going to say, boy, that fella, that gal just sold me a great big bottle of Fortune Delight. Azt olvassák-e majd fel a temetéseteken, hogy bizony, ez a fickó egyszer eladott nekem egy gyönyörű nagy flaska Fortune Delightot. Hopefully they'll say about you Remélhetőleg, amit majd rólad mondanak, that I'm sure glad that that person, that lady, that man came into my life and told me I could win. valami olyasmit mondanak, hogy hálás vagyok, hogy ez az hölgy, ez az úr belépett az életembe, mert nagy hatással volt rám. And I left a better person than when I came. És ma ő neki hála, jobb ember vagyok, mint mikor megszülettem. Lou Holtz, a good friend of mine, Lou Holtz egy nagyon jó barátom. ends with this statement that I think about every night. Ő egy sportedző, egy nagyon-nagyon híres sportedző. Neki van egy híres mondása. He says, I know not what tomorrow holds, Fogalmam sincs, mit hoz a holnap. but I do know. De azt tudom, I do know who holds tomorrow. hogy kinek a kezében van a holnap. Adios. Adios. Adios.